A Dojo Suki almárkájának az egyik két legérdekesebb termékét hoztam nektek. Szerintem a piacon lévő legkisebb spinnerbaitet és chatterbaitet. Ahogy a Suki többi terméke, ez is 100%-osan ólómentes anyagokból készült, rettentően jól mozog, erről nézzétek meg a víz alatti felvételeket. Nagyon jó színekben kapható ez a termék is, amit már a Dojónál megszoktunk, és Kona horgokkal van felszerelve, úgyhogy a horogcserével sem kell kínlódni. Reményeim szerint nagy meglepetéseket fog okozni ez a csali, nem csak a sügér és fekete sügér horgászatban, hanem szerintem a csukázásban, de akár még a balinozásban is eredményesen fogjuk tudni használni. Én már nagyon várom, hogy kipróbáljam. Ha te is ki szeretnéd próbálni, akkor az xtremefishing.hu weboldalról meg tudod rendelni.